Sziasztok! Ma zselés festést fogok nektek mutatni valamilyen barna színű alapra. Készítsétek, ez egy 3S44-es, amit én itt előkészítettem a mattevőrrel fedve, és átgéleket használtam hozzá. Méghozzá használtam a neon zöldet, összekeverve az olívával, összekeverve fényzselével. Használtam a violetet és a magentát összekeverve fehérrel és kultobgéllel. Na most ennél a mintánál fontos, hogy összekeverjük a színeket kultobgéllel, mert picit meg kell lágyítani a színeket, úgyhogy ha nem keverném össze, akkor is ugyanolyan jól lehet használni, csak ugye akkor nem lesz olyan homogén a felület. Nyilván, hogyha hígabb a festék, tehát ha meg van hígítva a fényzselével, akkor jobban összesimulnak a színek, egészen más hatás, mint ahogyan egyébként használjuk ezeket az átgéleket. Na most az alapot valamilyen középtónusú festékkel fogom megfesteni. És akkor ügyelek arra, hogy ezek a formák, ezek pont olyanok legyenek, tehát legyen egy elnyújtott rész, legyen egy ilyen hosszabb, csúcsosabb. Így. Jöhet a másik oldal is ugyanígy, kicsit nyújtott a széle, bejön középre, alul duckó, majd aztán itt is van egy ilyen duckó rész. Nem hagyom, hogy összeérjenek, méghozzá azért nem hagyom, mert így látom a különbséget a szirmok között. Amikor a közepét fogom most kialakítani, ugyanígy dolgozom a festékkel, hogy egy kicsi távolságot hagyok. És arra is ügyelek, hogy ne legyen teljesen egyenes, mondjuk a felület, hanem legyen egy kicsit ívesebb. Aztán megfestjük, itt van egy ilyen kicsi szírom. Hát igazság szerint ez nagy, csak kicsi látszik belőle. És az egész mögött is van egy ilyen hosszabb. Akár most meg lehetne lámpázni, de ha kicsit sietősebb, akkor nem muszáj betenni a lámpába, hanem egyből megfesthetjük a szárát a virágunknak, illetve a leveleket is ide tehetjük mellé. Amikor a leveleket festjük, akkor is arra kell ügyelni, hogy ne egyenesek legyenek, hanem pici hullámot tegyünk bele. Egyik oldal, és akkor ugyanígy jöhet az ellentétes oldalon is a levélkénk. Akár ki is futhat egészen a tippnek a végéig. Így. És így meg vagyunk az alaptónusú színekkel és a virágnak az alapjával, akkor
meglámpázzuk körülbelül 20 másodpercig. És akkor jöhet a sötétebb szín. Ugye ő is viszonylag híg. És itt a nullás ecsetet használom. Én személy szerint a nulla minit szeretem, de természetesen a nulla sort ecset is kiváló. Bármilyen nullás ecsetetek van, az a lényeg, hogy vékony legyen. És felrakom az árnyékokat. Persze ez ilyenkor furcsán néz ki, amikor még nincs eldolgozva. Nem csak itt vannak az árnyékok, de váltok ecsetet, újra visszaváltok a fantomra. És akkor fényzselére van szükségem. Ha már nincsen tiszta fényzselém, akkor teszek ki a palettámra fényzselét. Hát, hogy ez a Cool Top Gel ez a fényzselé, de bármilyen fényzselével tudtok dolgozni. És akkor így szépen összemosom. Ugye eleve híg a festék, és így, hogyha még jobban meghigítjuk, akkor szép színátmeneteket tudunk kialakítani. Hát, hogy is először, hogy fordulni, még kevés a festék, és akkor még megpótlom. Jó, és akkor így szépen mindenhol elmosom. És ezt berakjuk a lámpába villámköttetésre, kizárólag villámköttetésre. Hát ugye azért nem szabad kiköttetni egyébként az átgéleket, mert utána a fényes lesz a föld, akkor már nem biztos, hogy tudunk rajta jól dolgozni, mert meg fog csúszni a festék. És akkor most a sötét zöldből készítem az árnyékokat. Először ugye, ahogy már a virágnál is láttátok, nullás ecsettel meghúzom a sötét színnek a... Hát, azt nem az, hogy kontúrját, mert még ez nem kontúr, hanem azt a részt, ahonnan belemosom a festéket. Másik oldalon is így szépen elmosom. Esetleg úgy érzitek, hogy kevés, akkor érdemes még megpótolni.
És ugye a száráról se feledkezzünk el a virágnak. Így. És akkor szépen beárnyékoltuk már a leveleket is, úgyhogy mehet a lámpába. Kimosom az ecsetemet, mert ugye most zöld van az ecsetemben, és a levelek a szirmokhoz fogok visszatérni. Méghozzá egy ilyen világosabb tónussal. Jól meghigítottam, fényzselével. És akkor a világos részekhez berakom ezeket a kis pöttyöket, kimosom az ecsetemet. És akkor így elmosom szépen. Arra kell vigyázni, hogy amikor elmossuk, akkor a sötét színben nagyon nem mossuk bele. Nyomj szépen össze. Mostan mindenhol. És akkor mehet vissza a lámpába. Ugyanezt fogjuk tenni a zölddel is. Annyi különbséggel, hogy több lesz a neon zöld. Hát a neon színeket így önmagukban nem szoktuk használni, mindig hozzákeverik valamihez. És hozzákevertem az olívához, és jól felhigítom, és ezzel fogom a leveleknek megfesteni a világos részét. Meg a szárnak is a világos részét, kitörlöm az ecsetemet, kimosom fényzselében, és akkor így szépen összemosom. Itt ugye középen van a világos rész, összemosom a szélekkel. Jó, itt meg szépen indul. Aha, és még itt a szárnál is szépen összesimogatom. Hát ugye ne legyen éles határ a kettő szín között. És akkor betesszük a lámpába. Megint kimosom az ecsetemet fényzselében. És akkor megnézzük, hogy elég sötét a virágnak a sötét színe. Hát egyébként igen, azt gondolom, hogy ez elég sötét. Ilyenkor, ha nem elég sötét, akkor én még rá szoktam egy picikét menni itt-ott, de hát őszintén szóval nagyon nem kell rámennem nekem se, csak egy picit itt-ott megigazítom. Esetleg egy kicsit ilyenkor csíkosabbá tudom tenni.
és akkor ez segítség lesz majd, amikor a virágnak a kis szempilláit húzogatjuk. Ez majd ilyen kis támpontok lesznek. Szuper! Na, meglámpázzuk. Viszont most nem csak villámköttetés, hanem lehet hosszabb idejű lámpázás. Tehát lehet akár 1 perces is, de nagyon ne lámpázzuk túl, mert akkor a fényzselé meg fog rajta csúszni. Tehát mindenképpen számoljuk le az időt, és a fényzselé tetejére fog kerülni a kontúr, a fehér kontúr. Ezt, hogyha valaki fél attól, hogy lekopik, akkor lehet a fényzselé alá is tenni, és akkor biztos, hogy nem kopik le. Illetve ezeket a kis, hát rose gold, igen, ilyen kis barnás csíkokat lehet tenni a fényzselé tetejére, és a fényzselé alá is. Kinek hogyan tetszik. Kipróbáltam, ugye össze fogom keverni a 3S FD1-et a 3S FD5-tel, és ezek 3-stepes gélakok, tehát fixálni kell a végén. Viszont nagyon érdekes, hogy attól függetlenül le van fixálva, és nincs bevonva a fényzselével, fényes lett a teteje. Úgyhogy én ezt a fényzselé fölé fogom tenni. Le is telt egyébként az idő, úgyhogy mehet akkor a kultopgél. Érdemes ilyenkor egy kicsit úgymond cévesen felvinni a fényzselét, mert hát ugye attól függ, hogy melyik területről beszélünk. Ahol többször átmentünk egy-egy színnel, ott nagyobb a színkülönbség, és azt ki kell tölteni, és hogyha több festéket raksz rá, akkor szép egyenletes lesz a felület. Elfogyott a fehér árgélem, úgyhogy nyomtam ki fehér árgélt. Lámpázom körülbelül 10-15 másodpercig. És akkor elkezdjük a kontúrozást. Lehet úgy is, hogy először kontúrozod az egész virágot. És akkor majd utána behúzzuk ezeket a szempillákat, ahogy mondtuk már az előbb. És akkor most fogom ezeket a kis csíkocskákat így bele tenni. Itt most lehetnek ezek hosszabbak, rövidebbek. Ezeket tudjuk a szírmoknak a forgását meghatározni. Úgyhogy érdemes úgy húzni ezeket a kis szempillákat, hogy ezzel tudjuk mutatni, merre is forognak azok a szírmok ilyen irányba. A
Aztán itt szoktam jelölni a szárnál is, hogy melyik oldalon van a világos rész, és általában ki is vezetem. És akkor a leveleket ugyanúgy be kell fehérrel kontúroznunk. Hát az se baj, ha valahol egy kicsit több, valahol egy picit kevesebb, csak nyilván ilyen nagy pacákat ne tegyünk le. Jó. Esetleg még lehet jelölni a virágoknak a belsejében. Virágok, leveleknek a belsejében a belső erezetnek a csíkját. Így. Még egy dolgot látok, hogy itt egy kicsit lehetne erősebb. Kicsit villámködtetjük, amíg én kikeverem a 2 csillámból 3S FD1-es és 3S FD5-ösből. Hát egy ilyen rose gold-szerű festéket, és ezzel meg, ahogy mondtam már korábban, így körbe lehet menni. Oké. Nem kell túl sok, épp hogy egy picike. Ezt is meglámpázunk, és akkor már csak annyi a dolgunk, hogy lefixáljuk a végén. És ugye mondtam nektek, hogy ezt a fényzseli alá is lehet tenni. És fölé is, mert amikor lefixáljuk, akkor fényes marad a teteje. Úgyhogy teszek kiklinzet a szálmentes törlőre, és akkor ezzel fogom lefixálni. És akkor igazság szerint bármilyen színből elkészíthetőek ezek a virágok. Egy kicsit liláskéket használtam, ez a rózsaszín, ez az egyik kedvencem, de persze akár egy sárga, vagy egy ilyen púderszínű virágot is készíthettek ezzel a technikával. És hát nem is muszáj barna alapra, bár olyan alapra elkészíthető. Jó, és hogyha letelik a kötésidő, akkor elegendő csak a csillámot lefixálni, és akkor így meg is vagyunk a kis virágunkkal.